Kedves Kriszti és Viktor, május 22-e van, és azt hiszem, nem árulok el nagy titkot, hogyha azt mondom, hogy nagy nap ez a mai. Ma van életetek talán legfontosabb napja, és hát az, hogy záhonyiak vagytok mindketten, az külön öröm számomra, mert nagyon közel van Fényes Litkéhez. Az, hogy a Facebookon ismerkedtetek meg, az számomra csodálatos, mert sose gondoltam volna, hogy ilyen internetes felületeken is lehet aztán örök hűséget fogadni, vagyis az ismerkedést követően természetesen. És az meg, hogy 8 éve vagytok együtt, az meg azért különösen öröm számomra, mert a 8-as a kedvenc számom, úgyhogy azt gondolom, hogy nagy baj nem lehet. Kívánom nektek, hogy legyen csodálatos ez a mai nap, szeretteitek körében. Vigyázzatok magatokra, és vigyázzatok egymásra, és legyen hosszú-hosszú, boldog, egészséges életetek együtt, sok-sok gyermekáldással. És ami a legfontosabb, talán ne felejtsétek el, hogy mindig legyetek hűek és őszinték magatokhoz, és ezáltal egymáshoz is. Isten áldjon benneteket, vigyázzatok magatokra, sok boldogságot kívánok. Ja, Ati meg Rencsájszka, nem áll! Mióta megjöttél, azóta úgy érzem, hogy veszélyes az út, mégis túlélem. Nekem nem kell más ebben az életben, csak mi vagyunk ketten és a véletlen. Neked lehoznék egy csillagot, együtt a poros utakon, ameddig itt vagyok. Veled minden jó, veled minden szép, ne légy szomorú, ha bekebel ez a mindenség. Nem kell keresnem, hogy mit szeretnék benned, a szemedben a tüzet, a szívedben a csendet. Ez egy kis világ, amit csak a miénk, nekem adhatnak bármit, nem adnám senkiért. Egyszer ellöknél, egyszer megölelsz, egyszer megkérsz, máskor követelsz. Csak sétálunk ketten az éjben, akár a táncoló víz cseppek a jégen. Eshet az eső, vagy fújhat a szél, dörökhet az ég felettem. Jöhet bármilyen akadály, nem számít, te mindig ott vagy mellettem. Mióta megjöttél, azóta úgy érzem, hogy veszélyes az út, mégis túlélem. Nekem nem kell más ebben az életben, csak mi vagyunk ketten és a véletlen. Tudom, te is kerestél már évek óta, most mi lenne, ha ez köztünk mégse volna? Nem mutattalak volna be otthon akkor, csak átölellek inkább most, hogy alszol. Hallgatom még, ahogy szuszogsz halkan, aludnom kellene, mert tudom lassan. De van, hogy nem megy, mert csak töprengek, talán az életed mellettem könnyebb lett. Volt, hogy kitartottál, volt, hogy kitartottam, ha te szélcsend voltál, én a vihar voltam. A férjed lettem, te a feleségem, előre tudtad, ha a szemedbe belenéztem. Nekünk együtt nem elég még ezer év sem, mikor ölelsz meg, nyugtat a kezed érzem. Nem volt könnyű mindig hinni bennem, de nincs még egy olyan pár, mint mi ketten. Mióta megjöttél, azóta úgy érzem, hogy veszélyes az út, mégis túlélem. Nekem nem kell más ebben az életben, csak mi vagyunk ketten és a véletlen. Filmezünk este, mit ketten máshol, messze egymástól álmodunk egymásról. Értünk, de túl sokat áldoztál, végül közelebb húzott a távolság. A hasonlóságok mindig vonzák egymást, és nekünk ezért ilyen nehéz ez. Mert túl bonyolult, amit a szívünk elvár, és a káoszban egyedül te értesz. De bárhogy is változzon meg a világ, a miénk az így marad változatlan. Mert valahogy mindig visszatalálok hozzád az összes változatban. Filmezünk este, elalszol rajta, zsibbad a karom, kihúzom halkan. Felébredsz rá, meg csókolod arcom, meg simítalak és nézem. Mióta megjöttél, azóta úgy érzem, hogy veszélyes az út, mégis túlélem. Nekem nem kell más ebben az életben, csak mi vagyunk ketten és a véletlen.